Peti, ne fújd el! Utána majd elfújjátok, jó? Ne, légy színe! Utána elfújjátok, jó? Tessék, Rita! Nincs olyan véletlen. Utána elfújjátok. Dani! Utána elfújjátok, jó? Ne fújj el! Abbiamo fatto siate. Nem kell elfújni. Ne öregítsél. Ne fújd el, mert... Csináld már, hát nem értelek. Dávidka nem érti a gyúgalmámat. Peti, ne köpköd össze! Peti, ne köpköd össze, kérlek! Nem az a baj, a Zsuzsira fújja a szikrákat. Igen, én is attól tartok. Dani, rám mennek a szikrákat. Dani! Nem a Peti fújja oda. Ez egy nagyon jó felvétel lesz, semmi nem lesz látható rajta, csak a sötétség. A Danika sütítálja. Ja, hangos film. No? Csak a helyemre megyek! Csak a helyemre Éljen! Dani! Azt én leveszem. Kigyújt villany. Danika! Kigyújt villanyt. Nem kéri apukám, mert ők a... Danika, úgy sikította. Peti, az az apáim! Peti! Apukát kap. Nem, vagy nyugodtan megengedi. Na, akkor ennyi. Na, gyerekek, ki melyikből kér? Apa, rakja fel! Odaadom. Doboztort.